Ez itt a következő rész, de ez már egy Ultimate Time. És pedig... Igen. Oké. És azt megkérdezzük, hogy floor 55 junior. Ok. Mi? Rá is közelítek ma, hogy jó. Ok. Add mi. Baszom. Na bocsánat, hogy csúnya beszélni. És ezt most le fogom vinni. Na, hát most csak elbombultam. Adjál meg. Olyanra hagyjál meg. Na. A hálózva itt fekszünk. Közben nézzük Juniort. Szép helyzetek közül megy. És bement. Ez szerintem egy hosszú rész lesz. Az igen. Hogy rám küldtek egy bombát. Bocsánat, kökő. De nem tudok mit csinálni. És sokan, remélem nem fogják sokan írni azt, hogy hülye, vagy ilyesmik. Meg hogy hát azért, hogy irigylik a hackeremet, amit be fogok jelölni. Azt a milyen. Köszi, ez jó volt. Az úgy, igen, ez korrekt. Oké. Dur! Rám küldeni a fogyasztást. Bakker. Kösz. Az igen! Azt lebaszta őket. Simán. Na minden, ez is megvan. Akkor mindjárt meg is mutatom, mennyi bombám van. Meg kéne hallom. Hopper Junior. Hoppititis Junior. Ne laggolj. Kösz. Na igen, itt fogunk meghalni. Na megmutatom. 96 bomba van, nem tudom, hogyan jött, de hát így van. És hát barátomnak el kell mondani, hogy játszok egy kicsit vele. Bocsánat. Mennyi csak? Na és közelítek a nevére. Junior. Ugyan csinálhatsz floor 60-t. Az kemény.
Mi megyünk? Az meghalt. Ne lagolj. Köszi. Az ilyen? Aha, én maradtam életben. Meg a hacker. A hackernek nem ment le még így. Nekem ment le akkor. A rohadék. Ah! És nem sebzette. Az sikerült segíteni. Jó, én ide be vagyok. Köszi. És közelítek. Köszi. Florát vett, akkor hogyan csinálsz? Na, hát egy. Vagy be kéne állítani valahogyan egy kamera állás. David Bayer. Várjatok. Addig vágok egyet. Legendary chest. És ez. Ó. Nem látom, bocsánat. Na, vágás. Végül is hát meg vagyunk. Úgyhogy tökéletes pozícióban vagyunk. Anyám. Bocsánat, hogy nem látlak semmit, jó van. Az előbb láttatok, hogy legekaptam. Legendary chestet. Nagyon ezt kihasználjuk. Jó van, vágok újra. De szerintem ez a videó ennyi lesz. Hát nagyon rövid lett, de nagyon sok helyet foglal már a vágások miatt. De lehetséges, hogy még lesz rész. Nem tudom. Ó, ne laggolj. Na mindegy. Most vágok egyet. Ha visszajövök, akkor meg kell mellélni ennek a Dunga rampagés képnek. És ha nem, addig is sziasztok! Itt vagyok. És ragyogok. Úgy gondoltam, egy 10 percesre megcsinálom, hát. Azért már legyünk normálisak is. Survivorök. Van ilyenem is. Csak ne csináld el a... Na. Igen. Jó, nem volt is fél perc. Tehát most már azért 8,5 percnél vagyunk, azért az már kemény. Adjuk neki oda. Tessék! Hogy egyen meg. Jót egy kajasz főszedjük. Nem semmit csinálok. Ahanyú. Ugyanhogy... Rohadjál meg! Megdöglöttem a lagba. Na de szerintem már a vége hamarosan itt lesz. Sőt, biztos is itt lesz. Várok egy kicsit. Ahogy... Mindegy. Flor 20-ig... Nem! 10 perc kész. Na. Oké. A kicsit innen. Ennyi pénz. Na jó van, köszönöm a figyelmet. Sziasztok!
találkoztok hackerrel, élvezétek ki. Sziasztok!